Sziasztok, srácok! Szeretnétek megismerni az Egyesült Államok egyik legrégebbi városát? Ha igen, akkor tartsatok velünk most is! Megérkeztünk ide Szent Augustinnak a belvárosába, itt parkoltunk le az utcán, 2,50-be kerül per óra a parkolás, és rengeteg ilyen kiülős hely van itt, köztük ez az ír pub, ahova majd be fogunk menni, és megiszunk egy csapolt cidert, na de előtte nézzük meg a várost. Nézzétek csak, itt is milyen kis hangulatos hely van, élő gitárzenével, marha jó. Nézzétek meg, milyen gyönyörű ez a belváros rész, gyönyörű kis utcákkal, hiszen Szent Augustin egy nagyon különleges város, mivel nagyon nagy történelemmel rendelkezik, és ez a legeurópaibb eredetű, legrégebben lakott amerikai település. Florida északkeleti partján található a település, és még spanyol hódítók alapították 1565-ben, és átvészelte az éhínséget, az indiánok invázióját, és a mai napig virágzik, gyönyörű szép. Nagyon tetszik ez a sok bár élőzenével, mindegyik csak úgy hívogat minket, hogy gyertek, üljetek be és egyatok valamit. Nagyon jó illat van az utcán, most ilyen tengerszagot érzek, és van egy spanyol pékség is itt, nézzük meg, hogy mit árulnak. Ez nem talált. Ez nem jó. Itt nem jártunk sikerrel, hát hiába, ők nem tudják, hogy milyen az igazi jó péktermék. Reméljük, hogy most is szerencsénk lesz, és találunk majd egy olyan jó pékséget, mint Denverbe. Én megint éhes vagyok, ez az egyik, a másik pedig, hogy az amerikai árakhoz képest egy szendvics mondjuk itt 20-ba kerül, $20. Egy tengeri erkentyű szendvics, legalább kétszer olyan drága, hanem háromszor, mint máshol. Nézzétek csak, mit találtunk, egy muzikparkot, egy zenei parkot, és halljátok, szól megint a gitárral, a country zene, hiszen régi floridai hangulatot így próbálnak meg létrehozni, hogy ilyen jó kis zenéket játszanak élőben, és itt megtalálható, hogy melyik nap hány órakor éppen melyik együttes játszik. Tartanak itt a kicsiknek és a nagyoknak is különböző túrákat a városban, nem csak városnéző kisvonattal lehet körbe menni, hanem van kincskeresés és egy kalózbácsival, vagy éppenséggel este kísértett túrára is lehet jelentkezni. Ez pedig itt az Egyesült Államok legrégebbi fából készült iskolai épülete 1930-as évekből. Ez pedig itt az Egyesült Államok legrégebbi kőből épült erődje. Mondhatjuk, hogy Szent Augustin a legek városa, hiszen ezt még a spanyolok építették a 17. században, és azóta itt átvészelte a spanyol, az angol és az amerikai időket is, és be lehet menni, körbe lehet járni az egész erődöt, fel lehet fedezni a bástyákat is. Nekünk európaiaknak ez annyira nem izgalmas, viszont hogyha titeket érdekelnek az erődök, akkor menjetek be ebbe a 17. századi erődbe, $15 kerül a felnőtt belépő, és nézzetek körül, akár családdal is. Az erőd a Matanzas folyónak a partjára épült, és ott hátul ömlik bele a Matanzas folyó az Észak-Atlanti óceánba. Hú, ez nagyon menő volt ez a kis zöld BMW, nagyon tetszik. Egy újabb történelmi épülethez érkeztünk, itt a sarkon van egy 1886-os drogéria. Megy a városba körbe egy vonat, egy kis vonat, amivel megmutatják nektek a nevezetességeket, elmesélik a történetüket, és múltkor, amikor itt a városba jártunk, akkor nem volt sok időn körülnézni, de viszont a Tomi beállt a vasút mögé, és meghallgathattuk a történetüket az épületeknek és az utcáknak. Persze nem mindet tudtuk meghallgatni,
de egy-két történetre volt időnk. Hiszen akkor New Yorkból jöttünk le ide Floridába, így időszűkében voltunk sokszor, minél jobban próbáltuk kihasználni az időnket, minél többet látni, és ezért vagyunk itt, mert nem láttunk eleget Floridából, de az én kedvencem még mindig a nyugati part, mert ott van a legtöbb látnivaló. És nemzeti park, mert minket a természet az nagyon érdekel, meg a túrázás. Persze az nem azt jelenti, hogy itt Floridában nincs természet, mert persze van, ezért is élveztük az airboatot, meg a túrázást, de ott még több a látnivaló. Pedig itt már a Flagler College, ami egy felsőoktatási intézmény, mai napig működik. Henry Morrison Flaglerről kapta a nevét, aki egy ismert gazdag iparmágnes volt, és jelentős ipari és vasútfejlesztéseket finanszírozott itt Floridában. A legjelentősebb épülete a Ponce de Leon Hall, ami egy luxusszállodának az épülete volt, most jelenleg a kampusznak az épületéhez tartozik. Itt a Lightner Múzeum, ezt is Henry Morrison Flagler építette. Régen ez volt az Alcazar luxus hotelnek az épülete, ma múzeumként működik, amit 1946-ban alapítottak, a hotelt pedig 1888-ban építették. Hát akkor nézzük meg, hogy mi ez. Ez egy régi Ford. Úristen, nézzétek! Itt van a Kurblinak a nyílása, ez Kurblival indul még ez az autó. Úristen! Of a town I loved, but changed when you left. I keep on asking. És akkor most irány az új szállásunkra, a Daytona Beachre, és most ott fogunk eltölteni egy kis időt. And bring her one of my t-shirts, so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile. Megérkeztünk Daytona Beachre, a szállásunkra, és idefele jövet azt láttuk, hogy eléggé hullámzik az óceán, meg fújta a szél a homokot, meg a vizet, és hát fürdeni most nem fogunk, szerintem. Pedig fürdőruhát ezt azért hoztam. Mit nézem? Mosószer is. Most már becsekkoltunk. Előttünk elég fura emberek voltak. Zokniba jött ki, zokniba szállt ki, a sofőr pedig csirkelábat húzott, és szőrös csirkeláb volt rajta. Na milyen a szoba? Konyha, látni? Oda néz! Akár melyik hotelba jövünk be, légkondi megy, de 16 fok van. Hello! Hello, hello! Most egy olyan szállást választottunk, ami árérték arányban jó volt. Mindig figyeljétek ti is az értékeléseket, hogyha esetleg a Bookingon nézitek. Ugye mondtuk, hogy mi a Marriotnál szoktunk, de most ott nem volt olcsó, így itt foglaltunk egy olyat, ahol van konyha is, és tudunk ma garnélástésztát főzni a te kívánságodra. És van 2 külön ágyunk a te kívánságodra szintén, hol szeretnél aludni. Az óceánt szeretném nézni, mikor étkezek. Úgyhogy... Ezt nem hiszem el. Jé! Nézd! Nem már! Kész! Most voltunk bevásárolni, vettünk pár dolgot, voltunk a Publixba, az a kedvenc áruházunk, ott találtuk meg eddig mindig a számunkra legjobb, a legmegfelelőbb termékeket, úgyhogy azt nagyon ajánljuk. Vegyes a felhozatal, vettünk európait és amerikai dolgokat, de mindenből kiválasztottuk tényleg a legjobb minőséget, de ebben majd egy másik videóba ki fogunk térni. És ami a legjobb, ami mindig tetszik nekünk, hogy mikor bemegyünk a liquor shopba, ugye tudják, hogy liquor shopból jössz ki, de mégis egy ilyen papírzacskóba teszik bele neked az alkoholt, hogy minden nagyon
diszkrét maradhasson. És már nagyon odafigyelünk arra is, hogy a víz is jó legyen, amit iszunk, mert a legtöbbször itt a víznek ilyen kicsit műanyag íze van, legalábbis azoknak, amik olcsóbbak. De most például találtuk ezt a vizet, ennek jó íze van, és még kipróbáltunk egy Tennessee forrásvizet, és annak is nagyon jó íze van. Azokat majd bevágom ide a videóba. Itt vagyunk Astor közelébe, és útközben megláttuk ezt a kirakodó vásárt. Ilyet még nem láttunk itt, úgyhogy nézzük meg, milyen érdekes dolgok vannak itt. Mindenféle színes sastól elkezdve a pásztorokon át, minden van itt, gyertek! Igen, nem csak ott elő voltak dolgok, hanem ott hátul is. Ez egy nagy, hatalmas terület. Még mindig itt vagyunk, a szobrokat nézzük. Vannak nagyon gicsesek is, amit biztos, hogy nem vennék meg. A legtöbb dolog amúgy kertbe való. És itt hátul vannak fából készült dolgok, hogyha valami kicsit találnánk, amit a bőrünkbe haza tudunk vinni, az tök jó lenne. Itt belül a sátor alatt vannak ezek a fa dolgok. Van például egy ilyen pad, akkor rendes étkező asztalkészlet. Nézzétek meg, ezek nagyon szépek, és nagyon strapabíróak. Mindegyik le van kezelve már. Az óriás családnak is van egy kis nappaliba való székkészlete. És egy sas. Jaj! Ne nézzétek a fenekemet! Ugye milyen szép kerek? Jó, mi? Ilyen hülye székek is vannak itt. Nekem ezek a postaládák nagyon tetszenek, és ezt így mindig ki akartam próbálni. És amúgy nekem ezek a tengeri vagy óceános dolgok tetszenek a legjobban, például ez a delfines, meg ez a teknősös. Hogyha ilyen csecsebecsékre vágytok, akkor itt Barberville-ben megtaláljátok. Megérkeztünk Astorba, ami egy kis község itt Floridában, és mindjárt megmutatjuk nektek azt, hogy miért különleges ez nekünk, magyaroknak. Ebben a kis községben töltötte Vas Albert élete jelentős részét. Ugye ő egy erdélyi származású író és költő volt, aki 1952-től itt az Egyesült Államokban keresett menedéket. Írásaiban sokszor említette Magyarországot, és rengetegszer írt az Egyesült Államokról, illetve erről a környékről, ahol ő élt. És miért is telepedett le itt? Hát azért, mert itt van a természet közelsége, nyugalom volt, ki tudott bontakozni, és nyugodtan tudott írni. Ezt az országot tekintette ő második hazájának, hiszen az amerikaiak befogadták őt, mikor menekülnie kellett. Elmesélte azt is, hogy itt egy farmon dolgozott, ugye a közelben, és rengetegszer írt erről a folyóról, ez a St. John folyó. Imádott ide lejárni, horgászni, és csak egyszerűen csodálni a természetet, mert így jött az ihlet, így születtek meg azok a jó kis írásai. Itt nincs benne az a stressz az emberbe, nincsenek rohanó hétköznapok, és önmaga tudott lenni. Most pedig menjünk el, és keressük meg a sírját is. Say something, anything. Megérkeztünk ide Astor Parkba, itt van a temető, és látjátok, hogy milyen természetközeli. Itt vannak a madárkák, itt csipegetnek a temető mellett. Gyere! Don't let me stand on this land and be ashamed. Most pedig akkor megkeressük a sírját Vas Albertnek. Elvileg ezen a részen kell, hogy legyen, úgyhogy menjünk. Most Vas Albert emlékhelyénél állunk, egy olyan író és költő előtt tisztelegve, akinek élete és művei mély nyomot hagytak a magyar irodalomban és kultúrában. 1908-ban született Erdélyben, Válaszúton, egy olyan vidéken, amely gazdag történelmi és kulturális örökségekkel bír, és amely mélyen befolyásolta írásait és világnézetét.
Vas Albert élete viharos időszakon ment keresztül a II. Világháború után politikai változásokkal, amelyek miatt a családjával együtt elhagyta Európát, és az Egyesült Államokban, Floridában találta meg az új otthonát. Itt távol a szülőföldjétől folytatta írói pályáját, amely során számos regényt, novellát és verses kötetet alkotott, amelyekben gyakran foglalkozott az erdélyi magyarok sorsával, a természettel, a történelemmel és az emberi értékekkel. Műveiben visszatérő téma az igazság, a hűség, a szabadság és a szülőföld iránti mély szeretet. Ezek az értékek nem csak Erdélyhez kötik, hanem univerzális üzenetet hordoznak az emberi lélek erejétől és a történelem viharában való kitartásról. Vas Albert 1998-ban hunyt el, de öröksége tovább él írásaiban, amelyek nemzedékeket inspiráltak szerte a világon. Emléke előtt tisztelegve emlékezzünk rá, mint aki a híd volt Erdély és a nagyvilág, a múlt és a jelen között, és aki műveivel örök emléket állított azoknak az értékeknek, amelyeket élete során képviselt. Hogyha megfigyeltétek a táblát, akkor rá volt írva, hogy Count Albertként szerepelt, és a felesége pedig Counter. Az egyszerűen csak azért van, mert erdélyi származású, nemes családból származott, tehát gróf és grófné. Promesas son nada más que solo palabras, y si no las cumples se van a desvanecer. Algún día volverás tú al lado mío y yo de testigo. Vamos 1, 2, 3 sin estrés. Muéstrame esos pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Vamos 1, 2, 3 sin estrés. Muéstrame esos pasos, te cuento hasta 10 y ven. Szóval most megérkeztünk így naplementére a Crystal Riverhöz, és hát megkérdezzük, hát ha még szerencsénk van, hogy tudunk-e bérelni egy kis csónakot. Itt most nem volt szerencsénk, ők már pakolnak el, de most elmegyünk egy másik helyre. Hát sajnos bérlésre már nincs lehetőség. 4:30 elmúlt, 5-kor bezár mindenki, és összepakolják a cuccukat már, és itt hagyják a pírt, ugye ezt a mólót, de hogyha hamarabb jöttünk volna, vagy hamarabb értünk volna ide, akkor erre is lett volna lehetőségünk, de így is egy szép kerek napunk volt, és tudunk gyönyörködni ebben a gyönyörű szép naplementében. Kicsit sétálunk a városba, ugye ez a város, az a város neve, hogy Crystal River, a folyóról meg a tóról kapta a nevét, kristálytiszta vize van, és imádnak itt lenni lamantinok vagy menetik, imádnak benne fürdeni, ide jönnek a téli hónapokra, mert meleg. Kicsit azért csalódottak vagyunk, hogy nem sikerült időbe ideérni, bár a Google azt írta, hogy 8-ig vannak ezek a kölcsönzősök nyitva, de hát rájöttünk, hogy mégsem, és annyi látnivaló volt útközben is, hogy ezért nem is haladtunk, de nem bánjuk, mert rengeteg dolgot láttunk ma is. És ez a város, ez az egész város a turizmusra épül, meg a lamantinokra. De mi szerencsések vagyunk, hiszen már láttuk őket, most itt egyet se láttunk. Ugye volt egy előző videó, ahol ugyancsak össze voltak gyűlve, mert megfelelő hőmérsékletű volt a víz, de akkor is most olyan jó itt a naplementébe sétálni, ezt nagyon szeretjük, és kellemes idő van, itt nem fúj a szél, 25 fok, és élvezzük! Srácok, akkor el is telt ez a mai napunk is, rengeteg élménnyel gazdagodtunk ma is. Most indulunk vissza, mert egy hosszú út vár ránk, és szeretnénk még otthon időben vacsorázni. Ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, nyomjátok meg az USS Drumnak a kolompját, és a következő részben újra találkozunk. Jók legyetek, sziasztok, ciao ciao.